Volt egyszer valahol egy rátált teáskanna, majd felvette a büszkeség, mert finom porcelánból égették, mert hosszú csőre és széles füle volt, méghozzá elől csőre és hátul füle. Ez egész ritka dolog. Emlegette is a teáskanna, ha csak tehette, hanem a födeléről nem beszélt soha. Tudta is ám, hogy miért nem. A födelet törött volt, és ha megragasztották, csorba is maradt. Minek beszéljen hát az ember a hibáiról, amikor úgyis megteszi helyette mások? A teáskészlet többi tagjai úgyis többet gondolnak a csorba födelemről, többet is beszélnek róla, mint a szépen névelő fülemről, meg a pompás csőrömről. Ezt a teáskanna nagyon is jól tudta. Ismerem én őket, sóhajtotta. Ismerem a hibáimat, be is látom. Éppen ezért vagyok szerény és alázatos. De hát nem csak hibái, de erénye is vannak az embernek. Csészének füle van, cukortartónak födele, nekem meg ez is, meg az is, ráadásul még valami, ami nekik nincs. Csőröm, ezért vagyok én teásasztal királynője, a cukortartó meg a tejszínes kancsó inkább csak a jó ízlés szolgálja, de az adakozó, az uralkodó, én vagyok. Ott díszelgett a terített asztalon, s a legszebb kéz emelgette, de a legszebb kéz ügyetlen volt, és elejtette kannát. Ott hevert a teáskanna ájultan a földön, letört a csőre, letört a füle. A födeléről ne is beszéljünk, arról már elég szó esett. Rettenetes csapás volt ez neki, és ami a legszörnyűbb, mindenki rajta nevetett. Rajta, és nem az ügyetlen kézen. Soha se felejtem el azt a pillanatot, sóhajtott a teáskanna. Azt mondták rólam, hogy rokkant vagyok, és félreállítottak a sarokba. Koldus botra jutottam, és nem volt tartalma az életemnek. És mégis, akkor kezdődött az igazi életem. Belém földet tömtek, de a földbe aztán virágot dugtak. Igen ám, de ajándékot kaptam. Méghozzá egy gyönyörű virágot. Kárpótlásra azért, hogy elfelejtsem a letört csőrömet meg a fülemet. A virág szívemmé vált, eleven szívemmé. Addig tudjátok, nem volt szívem. De akkor élet támad bennem, élet és erő. Boldog voltam, mert boldog, aki másnak tudja áldozni az életét. Mindenki megcsodált, és mindenki megdicsérte a virágot. Én meg örültem, bizony megérdemli a dicséretet a szép virág. Egy nap aztán azt mondta valaki, jobb cserepet érdemelne. Akkor ketté törtek, ami nagyon fájt. De a virág sokkal szebb cserébe került, és ez megvigasztalt. Most itt heverek a fa mellett. De az emlékeimet nem veheti el tőlem senki.